keresem, a szívem kitáltam, boros téli estén egyetlen csókot kívántam. A képet nézem, hiányzol, nem vagy itt mellettem, kérlek legalább egyszer, hazud, hogy kell lettem. Ordítok után, de félek, nem hallasz engem, te vagy, aki kell nekem, nincsen másik ember. Tudom, sokat hibáztam, mindent megbántam, amióta nem ölelsz, már lelkileg megfáztam. Lassúak a percek, megáll az idő felettem, tudod, én a mosolyod még el nem feledtem. Nem is fogom soha, mert örökké bennem ülött, végleg eldobnál, érzéted, mit tettem én. Egy esélyre várok, hogy helyrehozzak mindent, hogy újraérezhessed te is a szerelmet itt bent. A szívben minden porcikám csak érted küzd, ha kell, mérted a szívem, minden rosszat eltűr. Tudom, sokat hibáztam, ezért nem szeretsz, de meghalok azért, mert már velem nem nevetsz. Kérlek téged, várj még, ne rohanj el végleg, mert a fájdalom már szívem így is széttépte. Üres lett minden, csak ülök a csendben, nézem a falakat, kérdem magamtól, mit tettem. Olyan visszajössze valaha, kapok még egy esélyt, és boldog lehetek veled, és újra elmondhatom a mesét. A mesét, amiben minden olyan, mint egy álom, és nem könnyekkel a szememben kell rád várnom. A naplementét nézem, saját kezem szorítom, hogy mennyire hiányzol, a világba ordítom. Az élet egy film, ahol mi alakítjuk a szerepet, pártáló vagy tőlem, de nem fakul ki a szeretet. Azt a napot várom, hogy újra megfogd a kezem, és soha többé nem engedlek el, örökké veled leszek. Szívem benned mutatja, hogy csak is benned él. Előzöm a dolgokat az életből, amitől rettegtél. Cserébe kérlek, légy örökké a mindenem. Feladnám céljaim is csak azért, hogy légy velem. Bújj hozzám kérlek, mert hiányod felemért. Hidd el, nekem veled egy élet sem elég. Tudom, jobbat érdemez, de mégis akarlak. Tudod, nagyon jól hihetsz minden szavamnak. Betartom ígéretem, le én veled az életem. Még ha nem is örökké, de halálomig légy velem. Lehozom a csillagokat, teljesítem vágyaidat. Én leszek ki esténként, megélnek álmaidban. Kérlek, ne hagyj itt, kérlek, ne engedd el a kezem, mert ha te nem lennél, örökre csuknám le a szemem. Támaszom, te vagy, te mentettél meg a magánytól, jobban félek lesz tenni téged, mint magától a haláltól. This is a Noodles production.